Köszöntöm nézőinket, itt vagyunk az Idősek klubjában, egy nagyon szép kiállítás közepén állunk, Czókoly Edit megbízott vezetővel beszélgetünk, társalgó most igazán más képet mutat. Honnan jött ennek a kiállításnak az ötlete? Itt az Idősek klubjában szabadidős elfoglaltságként különféle dolgokat szoktunk csinálni, a saját magunknak, ajándékoknak, gyerekeknek, társkluboknak, és ezeket a dolgokat mindig betettük a fiók mélyére, megcsináltuk, és nagyon szép volt, eltettük, és úgy döntöttük, hogy ebből kellene egy kiállítást csinálni, hát más is lássa, hogy mi mit tevékenykedünk, és így aztán úgy döntöttünk, hogy a társalgónak ezen a részén kialakítunk egy kiállítást, amit évszakonként szeretnénk változtatni, mindig az aktuális dolgokat kiállítani, és hogy más is lássa. Hát most jött az ősz, és egy ősszel kapcsolatos kiállítást terveztünk. Itt a klubtagok nagyon szépen részt vettek, hát Rackóni Erzsike csuhéból gyönyörű dolgokat tudott csinálni, és a többiek is beszálltak, csináltunk közösen a fapadunkon egy bácsikát, hogy azért mégis az őszt motiváljuk. Ezt úgy terveztük, hogy itt hagyjuk októberben, még novemberben, és akkor november végén pedig egy téli képet fogunk róla alkotni, és évszakonként mindig változtatunk rajta, amit éppen csinálunk, azzal felújítjuk. Nagyon szép kézi munkáik vannak a nénieinknek, goblenjeink, van egy nénink, aki gyönyörű pergenéni, gyönyörű képeket szokott festeni, meg hát a többiek is ilyen kis apróságokkal. Patchworkünk is volt, csak sajnos az a nénink már nincs köztünk, de a többiek próbálnak azért varrogatni. És hát azt hiszem, hogy ők azért még az a korosztály, akik egyébként is szépen hímeztek unokáknak, saját maguknak, tehát ők még ezt ismerik. Gondolom, hogy azért inkább egy kicsit a szemmel van már baj, hogy nehezen látnak, de azért nagyon ötletes munkák. És azért látom, hogy az új technikák is bejöttek itt, hiszen azért látunk olyan technikát, origami és a többi, amit azért tőlük még egy kicsit idegen, de gondolom, hogy itt a foglalkozásokon ezt is megtanulják. Igen, hát az interneten keresztül, és vannak különböző foglalkoztató könyveink, amikből azért ezeket is próbáljuk nekik megmutatni. És mivel az óvodával, a Csokonai úti óvodával van kapcsolatunk, így az óvisoknak is szoktunk csinálni, és nagyon örülnek ezeknek a kis apróságoknak. És gondolom, hogy most ide, hogy bejönnek egy kicsit a társalgóba pihenni, beszélgetni, tévézni, ők is nagyobb örömmel ülnek be ide a szép sarkot megnézik egymást és a saját munkáikat, tehát gondolom, hogy ez nekik is egy plusz dolgot jelent most. Hát igen, ezen a részen eddig virágok voltak csak, és most egy kicsit feldobtuk ezt a részt, mert ők is csak jönnek, jaj, de jó, behívják a gyereküket, unokájukat, nézd már meg, ezt meg én csináltam, jaj, de szép lett. Tehát így aztán egy kicsit színesítünk a dolgon. Akkor én azt kívánom, hogy még nagyon sok hasonló kiállítás legyen, és akkor a szüretelő bácsit majd esetleg fölváltja majd egy hóember, vagy egy Mikulás a karácsony közelettével, és visszatérünk, majd megnézzük, hogy milyen karácsonyi ötleteket adnak, hiszen azért itt lehet sok olyan ötletet ellesni, amit otthon bárki meg tud csinálni unokának, vagy éppen saját magának. Köszönjük szépen, reméljük az is tetszeni fog mindenkinek.